Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Engem Cucumanov Valentinnak hívnak, és én a 5.9-es Informatika Cloud és AI üzletágát vezetem. Mai beszélgető partnerem pedig nem más, mint Farkas Miki, aki a Huawei-nél cloud tekintetben, cloud témakörben felelős, és át is adnám Miki a szót, mutasd be magad, légy szíves, hogy mit is csinálsz pontosan a Huawei-nél. Jó, köszönöm szépen a felkonferálást. Sziasztok, Farkas Miklós vagyok, vagy Farkas Miki. Én gyakorlatilag a Huawei-nél a cloud üzletágat képviselem, illetve talán nem is ebben a formában fogalmaznám meg. Egy kicsit a cloud üzletágat jobban képviselem, mint mondjuk a hagyományos, úgymond hardware üzletágat, amit egyébként a Huawei-en belül EBG-nek vagy Enterprise Business Groupnak hívnak. A cloud üzletágat pedig most építi a Huawei erőteljesen itt a régiónkban, ugye nyilván most erről beszélünk, és ennek az apropóján csatlakoztam én ehhez a csapathoz, illetve adódott a lehetőség, hogy itt mint a Cloud Pre-Sales mérnök, vagy Executive Product Manager jellegű feladatokat lássak el. Szuper. Aki nem ismerne téged annyira, Miki, egy kicsit mesélj, légy szíves, hogy milyen múlttal rendelkezel, mit csináltál, mielőtt a Huawei-hez kerültél? Ha nagyon az elejéről szeretném indítani, akkor azt mondhatom, hogy egy banknál kezdtem, tehát pénzügyi szektorban. Aztán egy olyan rövid időn belül 4-4,5 év után sikerült váltanom gyakorlatilag a gyártói oldalra. Ott akkor az IBM talált meg egy lehetőséggel, méghozzá egy pre-sales mérnöki pozícióval, ami nagyon megtetszett, és rengeteg lehetőséget láttam benne, ami egyébként be is igazolódott így utólag visszanézve, és akkor csatlakoztam az IBM-nek akkor Systemix csapatához. Ott egy olyan jó 7-8 évet töltöttem el, és akkor ezt az üzletágat gyakorlatilag a Lenovo felvásárolta, és 2015-től pedig a Lenovo-nál dolgoztam, ugyanebben a feladatkörben, tehát gyakorlatilag változatlan prioritásokkal, változatlan termékkörrel, és ezután jött egy olyan lehetőség, hogy cloud területre váltsak, méghozzá az Oracle Magyarország talált meg ezzel a lehetőséggel akkor, 2017 közepén, derekán, és megragadva ezt a lehetőséget, értelemszerűen ugye váltottam, és az Oracle-ben kezdtem el dolgozni. Azután volt egy rövid kitérőm a Hewlett-Packard Enterprise-nál, ugye ez már a szétválás után, az Enterprise üzletági része a HP-nak, hogyha lehet így fogalmazni, és igazából az igazság az, hogy felhívtak az Oracle-ből, hogy van egy jobb munkalehetőség, mivel az első Oracle-ös jelenlétem az nem feltétlenül volt abból a szempontból a legszerencsésebb, hogy magát, ha a pozíciót nézzük, ez nem egy pre-sales pozíció volt, az inkább egy konzulens szolgáltatás oldali feladatkör volt, és amikor a HP-be kerültem, akkor adódott lehetőség visszakerülni az Oracle-be, mint pre-sales, ami pedig inkább közelebb áll az én, attitűdömhöz, meg érdeklődési körömhöz. És akkor nyilván megragadtam az alkalmat, és az Oracle-be visszaigazoltam. Bár ugye azt mondják, hogy úriember nem lép kétszer ugyanabba a pocsajába, vagy folyóba, nem tudom, de én mégis megkockáztattam. Alapvetően szerintem rengeteget nyertem ezzel, sokat tanultam, nagy ügyfelekkel dolgoztam, enterprise ügyfelekkel, alapvetően ami a legfontosabb volt nekem, hogy cloud termékkörrel kapcsolatosan, és a teljes portfóliót tekintve, ami az Oracle Cloud vonatkozásában értelmezhető. És idén, május végén váltottam a Huawei-hez, és szintén egy megkeresés adta ennek az alapját, tehát a Huawei-nek a HRS, a regionális HR menedzsere keresett meg LinkedIn-en egész konkrétan ezzel a lehetőséggel,
és ennek folytán most már június elejétől kezdődően a Huawei kötelékét erősítem itt Magyarországon, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon örülök neki, hogy ezt a hát azért nehéz döntést, szerintem így utólag visszatekintve is mondható, hogy nehéz döntés, de meghoztam. Úgyhogy talán dióhéjban így tudnám összefoglalni az eddigi karrierutamat. Szuper. Azt azért mondjuk el így a nézőknek, hallgatóknak, hogy egyébként mi régebb óta ismerjük egymást, és volt már szerencsém veled dolgozni így az előző karrierutad mentén a más vállalatoknál is, ahol dolgoztál. Az 5-9 informatika pedig ugye az általad említett cégek közül elég sokkal régi és jó partnerségi viszonyt ápol, tehát ebből az apropóból is volt lehetőségünk veled együtt dolgozni, viszont mi az 5-9-nél azt is elmondhatjuk, hogy a Huawei-jel is jó partnerséget ápolunk. Alapvetően a tárolói és a hálózati, a Wi-Fi technológiák azok, amikkel már voltak projektjeink is, tapasztalataink is. Ugye én a cloud és AI üzletágat vezetem, úgyhogy a cloud tekintetében nemrég kezdtünk el ismerkedni és beszélgetni egymással, ezért is örültem nagyon, amikor te kerültél ebbe a pozícióba, mert tudtam, hogy egy jó viszony mentén könnyebben fogunk tudni együtt dolgozni és együtt beszélgetni. Egyébként pont ez a podcast ötlet is akkor merült fel, amikor ugye együtt beszélgettünk arról, hogy mit és hogyan lehetne együtt csinálni. De mielőtt ráterelnénk a beszélgetést a cloud területére, kicsit a Huawei-ről így általánosságban itt Magyarországon mesélj, légy szíves, hogy mit érdemes tudni azoknak. Ugye nyilván az ember jár kell, látja, hogy például nagyon sok Huawei telefon van, vagy ha óráról beszélünk, ugye a Huawei-nek nagyon jó órái is vannak. Nyilván ez a rész is, ha jól gondolom, valamennyire itthonról van kiszolgálva, de mesélj, légy szíves így a hallgatóknak, nézőknek, hogy mi mindent érdemes tudni itt Magyarországon, mert ha úgy tudom, elég szép számban vagytok jelen Magyarországon. Abszolút igaz. Lehet, hogy egy kicsit ilyen személyes jellegűbb a megvilágítással kezdeném. Tehát amikor engem a Huawei megkeresett 2024 márciusában ezzel a munkalehetőséggel vagy pozícióval, akkor egy kicsit így prekoncepciók mentén, de ugye nyilván nem egy olyan pozitív jellegű élmény volt bennem az első alkalommal. És ez talán így a nagy általánosságra nézve is igaz. És bocsánat, tehát úgy érted, hogy a nagy általánosságban a Huawei-vel kapcsolatban van az emberekben egy prekoncepció, vagy esetleg egy kevésbé pozitív megítélés? Igazából abból a szempontból értem így, hogy nem feltétlenül gondolja azt az ember, hogy valójában milyen szintű és mekkora cégről beszélünk. Tehát ez nekem nem volt tiszta. Értem. Az elején. És ez talán másoknak sem az. Mindegy, tisztelt a kivételnek. De tehát amikor én az első személyes interjúmra mentem a Huawei Magyarországhoz, hát gyakorlatilag olyan pozitív élménnyel gazdagodtam, amit a mai napig fel tudok emlegetni. Tehát az, hogy több mint 5 szinten vannak az Agora toronyban, ugye itt a Budapesten ez most a legfrissebb ugye, irodai központ. Lényegében a Huawei Magyarországnak a headquartere itt Magyarországon. Az egy dolog, de az a fajta technológia és digitális, hogy mondjam, felkészültség ott a meeting roomoknak a kiépítése, akkor maga az egész folyamat, ahogy interjúztattak, illetve hát aztán később kiderült számomra, hogy nem csak az, hogy 5 szinten vannak jelen, és több 100 főről beszélünk lényegében a headquarter szintjén, de több gyárral, több telephellyel is rendelkezik Magyarországon a Huawei. Méghozzá egész pontosan 3-mal jelenleg. Ugye van, hát a legnagyobb, amit általában emlegetni szoktunk, az a Pátyi logisztikai és gyártási központ például. Ott egy ipar 4.0-ás standardeken alapuló megoldásokat találunk, és talán elsőként Európában ott került implementálásra egy teljesen robotizált automata konténer kezelő rakodó rendszer. De gyakorlatilag a gyárnak a többi része is teljesen digitalizált, IoT eszközökkel ellátott, központi menedzsmenttel felvértezett sztori. Ezen kívül még van 2 másik gyár,
gyakorlatilag Magyarországon, és most lehet, hogy egy picit puskáznom kell. Igen, Komárom és Kapuvár. És ez azt kell, hogy mondjam, hogy ugye nem 100-as, hanem 1000-es nagyságrendű alkalmazotti létszámot jelent lényegében itt Magyarországon. És erősítsd meg, jól tudom el, hogy egyébként az a IoT-s és ipar 4.0-ás technológia, ami ebben az általad említett gyárban van, ez is faltól falig Huawei technológiákra épül, ugye? Tehát nem az van, hogy ők más gyártók elemeiből vagy megoldásaiból építettek fel egy ilyen modern gyárat, hanem maga azok a komponensek, amikből felépül ez a modern gyár, ez is faltól falig Huawei technológiára épül. Abszolút, abszolút. És hát a lényegi elemek főleg. Tehát, tehát az IoT eszközök, magyarul a végponti szenzoroknak egy része nem feltétlenül Huawei, de onnantól kezdve gyakorlatilag maga a kommunikáció, központi feldolgozás, az erre épülő szoftveres megoldások, az AI-jal megtámogatott folyamatok, folyamatszervezési megoldások, azok mind faltól falig Huawei, igen. Értem. Igen, abszolút. Jól tudom, ugye, hogy egyik itteni gyáratokban összeszerelés is működik, ami, ha minden igaz, innen látjátok el gyakorlatilag teljes Európát. Nem tudom, hogy ez például helytálló ez az információ. Abszolút. Tehát igen, az európai piacra, hogyha az Enterprise üzleti megoldásokat nézzük, tehát az Enterprise Business Group termékkör kategóriát nézzük, akkor igen, abszolút az mind pártyon van. Ebben mi tartozik, ha ezt még egyszer fel tudnál? Hát az összes hálózati eszköz, az összes tároló oldali eszköz, az összeszereléssel, a logisztikával, raktározással együtt, ami egyrészt szerintem egy megtisztelő lehetőség Magyarországnak, hiszen mégiscsak rengeteg munkahelyet teremt. Másrészt pedig maga a szállítási folyamat ennek következtében rendkívül alacsony tud lenni. Hogyha mondjuk pont magyarországi ügyfelekről beszélünk. Ez mit jelent? Tudsz egy példát mondani? Tehát, hogyha rendelek egy Huawei hálózati eszközt, mondjuk tegyük fel valami wifi megoldást, akkor jellemzően milyen szállítási időkkel számolhatok? Hát hálózati eszközökre vonatkozóan inkább ilyen tólig intervallumot tudnék mondani, olyan 2-3 hét szerintem az biztosan tartható. Aha, ez tök jó hangzik. 2-3 hét. Hát ezzel szemben ugye más gyártók ez a 4-6, esetleg 8 hét környékét tudják biztosítani, én úgy tudom. És ez mind annak köszönhető, hogy mindent itt raknak össze a gyárban, és innen is szállítják ki. Így van, így van. Itt van a raktározás, itt van az összeszerelés és a logisztikai, tehát a disztribúciós részleg. Nagyszerű. Ugye azt mondtad, hogy éveleje óta, kicsit tavasz óta dolgozol a Huawei-be. Milyen érzés, milyen élmény a Huawei-nél dolgozni? Mesélj egy kicsit ottani életről, a létről, a kultúráról. Igen. Kínai cégről beszélünk. Ennek megfelelően ugye jár egyfajta ilyen kínai kultúra, illetve kínai megközelítés sok szempontból ugye az egyes területekhez. Igen, izgalmas. Én legalábbis úgy ítélem meg, hogy ez abszolút ilyen dinamikus, bár gyakran ugye sokszor változó irányokkal, vagy ilyen ad-hoc, hogy mondjuk bejön egy meeting éppen délutánra, vagy holnapra beszerveznek egyet. Agilish. De ez talán máshol sincs így. Én azt mondanám, hogy maga a szervezet elég dinamikus, és a kínai munkamorál az, hogy mondjam, kicsit olyan előremutató, tényleg olyan innovatívnak tartom. Tény, hogy többet dolgoznak általában, szerintem, mint mondjuk egy normál magyar munkavállaló. Van, hogy szombatra is raknak be meetinget, ugyanakkor cserébe tiszteletben tartják azt, hogy mi itt helyi erőforrás, vagy helyi ugye alkalmazottak, mi a heti 5 napot dolgozunk, tehát minket általában ezekre a meetingekre nem raknak rá, nem is várják el. Akkor már is eloszlattunk egy mítoszt, hogy titeket itt 0-24-ben éjjel-nappal, heti 7 napon át dolgoztatnak, tehát te ugyanúgy 5 napban dolgozol, heti 40 órában, mint mindenki más, minden más cégnél. Az egy másik dolog, hogy a
itt dolgozó kínai kollégák, ők szombaton is bejárnak és dolgoznak, ha épp olyanjuk van, de ha jól értem, ez sem elvárás, hanem inkább a lelkesedésükből és a munkamorájukból származó dolog. Igen. Hát mi a helyi erőforrás, vagy helyi alkalmazottak, ugye heti 5 napot dolgozunk, 0-24-ben. Nem, tényleg próbáljuk megtartani ezt a napi 8 órás ütemtervet. Van, hogy nem sikerül, értelemszerű, de hát ez most, ha nagyon párhuzamot kéne vonnom, akkor más gyártóknál sem feltétlenül sikerült ezt a fajta limitet tartani, ha lehet így fogalmazni. Egyébként mi a standard nyelv? Tehát te például tanulsz kínaiul? Jó kérdés. Még nem. Én még nem. Vannak egyébként magyar kollégák, akik rendkívül jól beszélik a kínai nyelvet. Mármint magyar kollégák, nem a kínai kollégák, igen, értelemszerűen. Jól beszélik a nyelvet. Van lehetőség arra is, hogy oktatásban vegyek részt, ingyenesen biztosítják, kezdő, haladó tanfolyamok indulnak. Még eddig nem jutottam el oda, de alapvetően, hogyha visszatérek az eredeti kérdésedre, igen, tehát a nemzetközi angol nyelv. Tehát az angol nyelvet teljesen jól boldogulsz, és jól megértitek egymást. Hát remélem, hogy jól boldogulok, de igen. Tehát gyakorlatilag angol nyelv reggeltől estig. Ez mondjuk olyan szempontból is pozitív a számomra, hogy én mindig azokat a munkahelyeket preferáltam, vagy kerestem, ahol azért az angol nyelv, esetenként a német, bár az egyre kevésbé, de az angol nyelv az ilyen napi használatban van, legalább írásos formában. Ez mind megvolt gyakorlatilag ugye a gyártói oldalon, és itt még azt kell, hogy mondjam, hogy itt helyileg, lokálisan is ugye még inkább jellemző. Tehát még többet beszélek angolul, még jobban tudom ezt a fajta szintet tartani ennek köszönhetően. Mielőtt rákanyarodnánk a felhő témára, amit már nagyon szeretnék veled kivesézni, még hozd meg velünk, hogy van-e bármilyen érdekesség, vagy akár technológiában olyan, amiről esetleg nem gondolná senki, hogy a Huawei itt Magyarországon ilyet is kínál, de mégis van. Olyan technológiát, amiről senki nem gondolná, hogy a Huawei-nek ilyen van, és akár itt Magyarországon elérhető. Szerintem például erre a raktár technológiára se sokan gondolnának, hogy akkor itt a Huawei-hez lehet ilyennel fordulni. Ilyenre gondolok, hogy mi az, ami vagy raktár automatizáció, tehát mi az egyéb olyan, amire azt mondanád, hogy mellesleg ilyen is van. Persze azon kívül, hogy telefon, meg okosóra, ugye nagyvállalati eszközök, ugye tároló, hálózati megoldások, wifi megoldások, van-e bármi még, amit érdemes említeni? Jó, akkor kezdem strukturálisan talán az elejéről, mármint hogy ezeket kihagyva, amiket már említettél. Ugye alapvetően a Huawei legerősebb üzletága az úgynevezett CNBG, vagy Carrier Network Business Group. Ez gyakorlatilag ugye a GSM és Carrier. Mi Carriernek hívjuk, de a mobil szolgáltatókról beszélünk lényegében, most le akarom egyszerűsíteni. Tehát az itt megjelenő technológiák, az 5G, most már 6G is, ezekben hagyományosan nagyon erős, és az ehhez kapcsolódó infrastrukturális elemekben, tehát hálózati eszközök és ez a GSM hálózatok. Ez egy elég nagy és tradicionális üzletág. Amiről kevesebben tudnak, az szerintem a Digital Power üzletág. A Digital Power üzletág az lényegében a napelemek, akkumulátorok, szünetmentes tápegység megoldásokat jelentik, és mindezt gyakorlatilag enterprise szintű termékkörben illik elképzelni. Tehát ilyen nagyobb beruházások, nagyobb, hogy mondjam, igényeket kiszolgálva. Tehát azért ezt is itt Magyarországon gyártják egyébként, vagy rakják össze, vagy van-e bármi? Én úgy tudom, hogy igen, bár ebben most nem vagyok teljesen biztos. Az egyik gyárunkban szerintem igen, a Digital Power üzletágnak rakják össze a komponenseit. Tök jó. Úgyhogy igen, ez is izgalmas szerintem. Ezzel speciálisan nem készültem, de vannak ilyen érdekességek, hogy például láttam olyan marketinganyagot, hogy vízen, tavon lebegő
módon tudják felállítani az egyes vagy napelem parkokat. Uh-huh. És ez van, ahol mondjuk könnyebbséget jelent. Nyilván ugye a természeti adottságokból fakadóan. Uh-huh. A maga hatékonyság, invertereknek a gyártása, hogyha megnézel esetleg ilyen otthoni kialakításban egy ilyen napelem installációt, akkor nagyon sokszor lehet látni a Huawei logót az invertereken is például. Igen, ez szerintem is elég gyakori, hogy Huawei-es invertert használnak, úgyhogy én is több emberről tudok, aki ilyet használ. Úgyhogy... Mi az, amíg még... Hát ugye, hogyha megyünk egy kicsit a konzumervilág fele, nyilván a mobiltelefonokat mindenki ismeri, szerintem arról nem érdemes nagyon. Okos óra, rajtam is éppen egy ilyen okos óra van, ez egy GT4-es. Én szerintem ez is egy eléggé innovatív termékkör. Én azt mondom, hogy láttam már egy-két okos órát, de gyakorlatilag ezzel vagyok most a legelégedettebb, és örömmel használom. A laptopod is Huawei, ugye az is elérhető Magyarországon? A laptop az egy jó kérdés. Hát igen, nálunk mindenkinek az van a cégnél, és egyébként nagyon jól használható. Én szeretem, megbízható, jól működik a power management, ami általában mindig problémás, sarkalatos pontja szokott ezeknek lenni. Én úgy tudom, igen, ugyanúgy elérhető. Hogyha még egy kicsit konzumervilág, akkor mondjuk amit kiemelnék, azok például a fülhallgatók. Nagyon kis földhöz ragadt téma, de például nekem hát most ez nem a reklám helye, mindegy, egy Pro 3-as van, az nagyjából összemérhető, a körülbelül ilyen 90-100 ezres megfelelő árkategóriájú Sony-val, ami egy ilyen viszonylag piacvezető. Most annak a pontos típusát nem tudom megmondani, de ehhez képest mondjuk a Pro 3-as, a FreeBuds Pro 3 az 60 valahány ezer forint környékén mozog, pedig olyan méltatlanul kicsit talán nem ismert. Aha. Igazából csak ezt szerettem volna ezzel mondani. Bármi más egyébként, amit fontosnak vagy érdemesnek tartanál említeni? Húha, most gondolkodom. Most hirtelennyében. Jó. Nem. No, hát akkor forduljunk rá a felhőre. Mesélj légy szíves a Huawei felhőről, ugye ez az, amit te itt Product Manager, Director, vagy nem tudom, mit mondtál, címen is képviseled. Mit érdemes tudni a Huawei-nek a felhőjéről? Igen. Ugye felhő kapcsán mindenkinek először a publikus felhőadatközpontok jutnak az eszébe, és mondjuk ez jogos is. Több mint 40 régiónk van, hivatalosan, világszerte. És ezek mind elérhetőek itthon Magyarországról is egyébként? Igen. Elő lehet fizetni, vagy hát, hogy nyilván ott is lehet tenantot készíteni, elkezdeni deployolni workloadokat, de nyilván a késleltetésnek köszönhetően, hogyha mondjuk ténylegesen a felhasználás is mondjuk itt Magyarországról történik, akkor általában inkább 2 adatközpontot szoktunk emlegetni és javasolni. Az egyik az írországi, a Dublin mellett lévő, illetve a másik a törökországi régió. Úgyhogy nagyjából ez a 2, amit így helyi viszonylatban érdemes szerintem megemlíteni. És a publikus cloud régiók mellett én szerintem a fő erőssége a Huawei-nek talán, én legalábbis úgy ítélem meg, hogy a privát vagy hibrid cloud megoldásaiban van. Ami azt jelenti, hogy ugye behordozzuk ugye vagy teljes egészében, vagy részlegesen ugye a cloud szolgáltatásokat a saját adatközpontunkba. Nyilván ugye beszélgettünk ugye a hardware üzletágról, látjuk azt, hogy léteznek publikus cloud régiói a Huawei-nek, tehát értelemszerűen léteznek azok a cloud szolgáltatások, mint mondjuk egy ehhez hasonló más szolgáltatónál, Amazon, Google, Azure. Tehát akkor tegyük ezt helyre, tehát ezt
kínálatában, funkcionalitásában gyakorlatilag teljesen összemérhető az általad is említett nagy szolgáltatókkal, tehát nem tudom én, serverless as a service például, vagy valamilyen database as a service, vagy nem tudom, hogy milyen egyéb as a service szolgáltatások érhetőek el. Van olyan például, amire azt mondanád, hogy ez egy nagyon egyedi Huawei termék, vagy képesség, ami a felhőből elérhető ez a service alapon? Több ilyen van, de nekem, ami abszolút ilyen újdonságként hatott, és itt is egy kicsit visszautalnék arra, hogy ugye miért gondolom azt, hogy tényleg, vagy miért érzem azt, hogy jó döntés volt ide jönni, mert én például egyáltalán nem tudtam róla, hogy van saját adatbázis kezelője a Huawei-nek, ami a Gauss DB névre hallgat. Ez egy elosztott adatbáziskezelő, egy teljesen alapjaitól felépített adatbáziskezelő megoldás. Aha. Ez is például egy olyan egyedi dolog, amivel szerintem nem sokan vannak tisztában, vagy nem kevésbé ismert. És egyébként a kínai piacon például nagyon sok helyen, főleg pénzügyi intézeteknél, nagyobb gyártóipari komplexumok vagy gyárak előszeretettel használják. Aha. Úgyhogy ez is egy érdekesség. Sok olyan egyedi fejlesztése van egyébként a Huawei-nek, amiről úgy a nagy általánosságban véve tehát nincs a köztudatban. Nincs a köztudatban. Ezért egyszerűen. Is vagyunk itt, hogy akkor egy kicsit jobban a köztudatban helyezzük. Tehát, és visszatérve az eredeti kérdésedre, hogy vannak-e ilyen, igen, összemérhető. Tényleg. Tehát ugyanúgy vannak virtuális gépek, ugyanúgy lehet konténerizált környezeteket készíteni, klaszterezett módon, vagy egyedi, individuál alapon futtatni. Ugyanúgy van programozást támogató környezete a kódárccal, ugyanúgy lehet CI/CD folyamatokat definiálni, nagyon jól, struktúráltan le vannak bontva az egyes elemek. Ugyanúgy lehet AI modelleket készíteni, de szerintem erről majd a végén beszélünk az AI-ról, igen, addig még ezt visszafogom magam. Ugyanúgy vannak platformszolgáltatások, a Postgre, MySQL, Redis Cache megtalálható. Ugyanúgy van gyakorlatilag Data Warehouse megoldás, a DWS rövidítésre hallgat, ez a Data Warehouse Service, és akár Data Lake is. Tehát hogyha most csak az Oracle-re gondolok így vissza, ugye ott is ugyanezek az építőelemek voltak meg. Annyival talán több, illetve talán kicsit kevésbé kötöttebb a lehetőségek tárháza itt a Huawei-en belül, hogy jobban nyit általánosságban véve a Huawei az open source technológiák fele, illetve jóval nagyobb szabadságfokot biztosít szerintem az ügyfelek számára, és ez egy nagyon-nagyon fontos kitétel. Ezt majd még több ponton így erre vissza fogok szerintem hivatkozni, hogy ezt valójában miért is gondolom így, hogy ezt a szabadságfokot miért adja, vagy biztosítja jobban az ügyfelek számára. Tehát, hogyha mondjuk a data lake-es megoldást nézzük, ugyanúgy a Hadoop alapú DVS, az a MRS, a MapReduce Service, és a köré épülő ökoszisztéma, a Flink, a Spark, ezek mind ugyanúgy elérhetők és használhatók külön komponensenként, ezeket mind-mind használatba lehet venni. Igen, tehát azt mondanám, hogy összemérhető hálózati oldalon is, amit gyakorlatilag mondjuk egy másik cloudban létre lehet hozni, virtuális hálózat, subnetek, virtuális tűzfalak, átjárók, routing, NAT gateway, ezek mind ugyanúgy megvannak, sőt, van, hogy több. Ugyanúgy, csak máshogy nevezik, más ugye a nevezéktan. Más. Egy kicsit így azt tudnám mondani, hogy aki ismeri az Azure-t, aki ismeri az AWS-t, ismeri a GCP-t, az egy viszonylag rövid ilyen átképző tanfolyam, vagy gyorsított tanfolyam keretében nagyon könnyen magáévá tudja tenni.
Tehát, hogy föltalálja magát könnyen, hiszen azok a koncepciók, azok az elvek, amik ezekben a felhőszolgáltatásokban megvalósulnak, érvényesülnek, ahhoz hasonló elveket és koncepciókat kell a Huawei felhőben is elképzelni, és ahogy mondtad, akkor ezek szerint vannak olyan tananyagok, vagy akár te személyesen, vagy nem tudom, hogy akik így a kollégáid tudtok segíteni abban, hogy ebben elinduljanak, meg hát azért mondjuk el, hogy ugye mi is Huawei Cloud partnerek vagyunk, és ilyen tekintetben egyébként hozzánk is lehet fordulni, és mi is tudunk segíteni az ilyen témákban. Ugye van jó közös együttműködés, és jó kapcsolatot ápolunk, úgyhogy azt gondolom, hogy ebben is tudunk segíteni. Ugyanakkor azért azt is érdemes megemlíteni, utoljára, amikor nálatok jártam, akkor a kollégáid büszkén mutatták, hogy mennyi magyar nyelven beszélő magyar kollega ül ott, és támogatja a Huawei felhőt gyakorlatilag a régióban. Tehát ez elmondható, hogy Magyarországon ülő, magyar nyelvet beszélő kollégák támogatják a Huawei felhőt itt egész Európában. Ezt jól tudom? Így van, pontosan. Tehát ugye amikor elmondtam azt a kis sztorit arra vonatkozóan, hogy milyen pozitív élménnyel távoztam ugye az személyes interjúról annak idején, még talán áprilisban, vagy márciusban, áprilisban, mindegy. Akkor végigvittek engem több szinten, és gyakorlatilag láttam is azt a konkrét 5-en ülnek azok a kollégák. Olyan 80-100 főről beszélünk. 80-100 fő van, aki a Huawei felhőt támogatja itt Magyarországon? Így van. Igen. Így van. Tehát a Huawei nem csak Magyarországon, de ugye a régióra vonatkozóan is. Több ilyen, úgymond, mi Operation and Managementnek hívjuk, más supportnak hívja, mindegy, szerintem lényegében ugyanazt jelenti. Tehát az O&M csapat, az körülbelül most olyan 80-100 fő között mozog. És az európai adatközpontokat támogatják. Na most még az előző témánál ugye beszéltük, hogy publikus cloud régiók, x darab, az egy dolog. Amit talán szintén kevesen tudnak, hogy a Deutsche Telekom Cloud, illetve az Orange Franciaországban szintén üzemeltet, vagy úgymond szolgáltat cloud jellegű termékeket, szolgáltatásokat az saját ügyfelei számára. Na most ezek mind Huawei technológián alapszanak. Tehát ez alatt gyakorlatilag Huawei Cloud Stack működik, és ezeknek a környezeteknek a támogatása is egy többek között, nem csak a publikusak, de ide a helyi csapathoz tartozik. És amiről talán még kevesebben tudnak, hogy az első magyarországi cloud adatközpont, amit én úgy érzem, hogy tényleg cloud adatközpontnak nevezhető majd, hasonló módon, ugyanerre a technológiára épül itt Magyarországon most jelenleg. Többet nem tudok, nem szeretnék most erről mondani, de olyan 80-85%-os készültségi foknál tartunk. Értem. Tehát ez már egy évelején kezdődő, vagy inkább nyár elején kezdődő projekt. Erről beszélünk. Említetted, hogy saját adatközpontba is lehet ugye Huawei felhőt letenni. Ennek volt is, ha jól emlékszem, egy jó kis 3 betűs rövidítése, ezt hogy is hívják? A HCS. Huawei Cloud Stack. Huawei Cloud Stack, oké. Tehát akkor a Huawei Cloud Stack az gyakorlatilag Huawei felhő a saját adatközpontomba. Jól értem, hogy ez egy olyan megoldás, ami akár egy dark site-on is egy teljes értékű felhőszolgáltatás élményt tud nyújtani? Tehát, hogy nem kell semmiféle Huawei-es komponenssel kommunikálnom, semmilyen külső felhős erőforrásra nem kell rálátnom, és ugyanazokat a funkciókat, ugyanazokat a képességeket tudom a saját adatközpontomba telepíteni a Huawei Cloud Stack segítségével, amit a publikus felhőből is elérek. Ez így van. A Huawei Cloud Stack az gyakorlatilag egy saját adatközpontba behordozható
az előbb említett cloud szolgáltatásokat, annak egy részét, egy subsetjét megvalósító megoldás. Aha. És a subset alatt értem azt, hogy a publikus cloud régiókban ugye az összes szolgáltatás elérhető, illetve az új innovatív szolgáltatások általában ott jönnek meg. Na most ebből, ez több mint 200, ebből olyan most jelenleg a Huawei Cloud Stack-en több mint 120, ami jelenleg támogatott a 8.5-ös verzióval. És igazából a szabadságfokot szeretném megint csak egy picit kihangsúlyozni, tehát a Huawei Cloud Stack nem feltétlenül úgy kell, tehát a stacket nem úgy kell elképzelni, hogy itt ez egy nagyon zárt hardware rekkekkel megadott minimum méret, hát létezik minimum méret természetesen, nyilván, de jóval, hogy mondjam, méretgazdaságosabb, mint más gyártók termékei, és ez egy nagyon fontos tényező szerintem, főleg a magyar piacon, mert rengeteg gyártó létezik, vagy rengeteg gyártó rendelkezik olyan a cloud megoldással, ami behordozható a saját adatközpontba. De szerintem nem sok olyan gyártó van, aki ezt méretgazdaságosan tudja tenni. És a Huawei pont ezt tudja tenni. És ez a magyar piacnak, kisebb országnak, kisebb országoknak szerintem ez nagyon fontos. Mit értek ez alatt? Hát gyakorlatilag a Huawei Cloud Stack-et el lehet indítani egyetlen rekkel. Nem kell minimum 12 rek mérettel indulni, mint mondjuk egy Oracle Dedicated Region Cloud Customer esetében. Vagy az Amazon Outpostnál ugye az egy teljesen zárt rendszer, csak távolról menedzselhető, mindenképpen kell, hogy kapcsolat létezzen, és akkor itt térnék vissza az eredeti kérdésedre. Igen, a HCS az gyakorlatilag összesen 3 módot támogat. Ugye nyilván az online standard mód, amikor az operation management csapatnak ugye szépen ugye a saját kezelőfelületébe be van drótozva, most ha így nagyon egyszerű szavakkal élnék. Van egy úgynevezett semi-connected mód, amikor gyakorlatilag ezt a fajta kapcsolatot én meg tudom szakítani. Tehát saját hatáskörön belül én a tűzfalon, én azt mondom, hogy már pedig most levágom ezt a kapcsolatot, és mondjuk úgy határozok, ez egyébként szerződésben egy ilyen, tehát szerződés paraméter, hogy mondjuk havonta egyszer, 2 havonta egyszer, vagy hetente egyszer nyitom ki, mondjuk X időtartamra vonatkozóan, amikor ugye a frissítések, hotfixek, új verziók le tudnak töltődni. És van egy olyan választható mód is, hogy ez az abszolút disconnected mód. Ebben az esetben szintén szerződéssel szabályozható, hogy a Huawei Cloud mérnökök hányszor, milyen formában juttatják el és biztosítják ugyanezeket a frissítéseket a teljesen disconnected módú HCS esetében. Tehát akkor itt ugye az a jó ír, hogy ezek a mérnökök, ezek itt Magyarországon ülő, magyar nyelven beszélő mérnökök. Igen. És a szabadságfokot megint egy picit, hogy mondjam, megvilágítanám egy másik oldalról. Az amerikai szankciók következtében azt azért látni kell, vagy tudni kell, hogy a Huawei-nek volt egy X86 processzor alapú üzletága. A szankciók következtében ez, hogy mondjam, ellehetetlenedett, kiszervezte a Huawei, X-Fusion szerver néven fut. Nem is ez a fő oka egyébként, de ez is az oka annak, hogy gyakorlatilag mi szervert nem is feltétlenül akarunk ebbe a Huawei Cloud Stack megoldásba adni. Tehát nekünk nem az az alapvető, hogy mondjam, célunk, mint Huawei, hogy szervereket és teljes infrastruktúrát mi adjunk. Tehát gyakorlatilag a szerverek érkezhetnek third party gyártótól, sőt, bárkitől, a hálózati eszközök is érkezhetnek third party gyártótól. Mondjuk, ha a szerverekről beszélünk, most csak a magyarországi viszonylatban kik szoktak lenni az érdekesek, HPE, Dell, Lenovo, Cisco, Fujitsu talán ez a sorrend. Supermicro itt ott.
nyomokban. Igen, akár még az is, de ugyanúgy igaz ez a hálózati eszközökre is. Tehát mi nem feltétlenül akarjuk a saját, 100 gigabites Roce, nem tudom, vagy InfiniBand, vagy más eszközeinket mi abba belehelyezni. Ugyanúgy felhasználható, akár a meglévő eszköz is. Nyilván van egy kompatibilitási mátrix, egy lista adott verzióhoz kötődően, ezeket mind publikusan egyébként lehet ellenőrizni. Tehát gyakorlatilag mi nem is akarunk, vagy nem is szeretnénk, mint Huawei abba bele vonódni, hogy valaki ezeket az eszközöket beszerzi. Gyakorlatilag egy HCS-nek a telepítése az úgy néz ki, hogyha hát nyilván a szerverek mindenképp third party oldalról jönnek. Ha kell, egyébként tudunk biztosítani, de az egy ilyen HCI infrastruktúra, tehát server storage együtt. De mondom, elsősorban mi itt az európai piacon azt mondjuk, hogy nyugodtan third party-tól, ahogy leszállítja a third party a szervert, a hálózati eszközöket, és mondjuk a projekt már fut, akkor onnét jövünk mi gyakorlatilag a képbe. Amint ezek az eszközök leszállítottak, átadásra kerültek, behelyezésre kerültek magába a kihelyezett rackszekrénybe, onnantól kezdve tudja gyakorlatilag a Huawei átvenni a következő feladatokat, és akkor deployolni a HCS-t. Mennyi idő ez körülbelül, mik a tapasztalataid, vagy miket hallasz a piacról? Tehát ha mondjuk egy ilyen méretgazdaságos, kisebb méretből elindul valaki, akkor a hardware beszerzés, akkor azt értjük, azt mindenki megoldja, megérkezik a megbeszélt hardware, érkeztek ti, mennyi idő, mire ebből teljesen funkcionális Huawei felhő lesz? Igen, hát olyan tóligot tudok mondani. Tehát mondjuk egy nagyon pici környezet, mondjuk ilyen 1-2 rekkes felállásnál egy olyan durván 1-1,5 hónap. Maga a Huawei Cloud Stack-nek a telepítési folyamata és átadása az ügyfél számára. Hogyha nagyobb, nem tudom, 3-4-5-6 rekről beszélünk, akkor az olyan 3-3,5 hónapig szokott általában eltolódni. Nagyjából ezek a tapasztalatok itt a régióban. Amikor készültünk az előadásra, akkor beszéltük, vagy hát a beszélgetésünkre, nem előadásra, bocsánat. Tehát amikor készültünk a beszélgetésünkre, akkor abban maradtunk, hogy hozol majd 1-2 példát is innen a régióból. Nyilván ügyfélnév nélkül, vagy hát ahol említhetsz ügyfélnevet, akkor azzal is, csak úgy kíváncsi lennék, hogy mik azok a jellemző szektorok, kik azok a jellemző ügyfelek, akik Huawei felhőben vannak, akár az általad említett európai zónákban, ugye egy Törökországot, meg Írországot mondtad, vagy akár saját HCS stackkel rendelkeznek. Erre tudsz akkor mondani nekem egy pár példát, vagy nekünk? Hát igazából mindegyik iparágból tudnék mondani példát. Alapvetően azt is látni kell, hogy sok kínai gyár, cég létezik már ugye a Huawei-en kívül is. Ők mindenképpen Huawei technológiát használnak, de ezt most tegyük is félre, mert szerintem nem ezek az érdekesek most számunkra. Alapvetően tudom elsőként említeni a healthcare-t, tehát az egészségügyet. Rengeteg egyetemmel van közös referenciánk, és nem is csak referenciánk, hanem együttműködési programunk, tehát magában a fejlesztésben is részt vesznek bizonyos szinten, tehát így a kutatócsoportokat kiegészítve, tehát így ilyen viszonylag szorosabb együttműködés van. Mármint termékfejlesztésben? Igen. Ez mit jelent? Hát maga a tehát a research tekintetében stratégiai megállapodások születnek általában nagyobb cégekkel, mondjuk lehet itt a pénzügyi szektorról is beszélni, de egyetemekkel is. Mármint európai egyetemekkel. Európai egyetemekkel is. Nem mindegyikkel, de 1-2-vel igen. Tehát ahol szorosabb a kapcsolat, és gyakorlatilag az ő kutatási csoportjaik, fejlesztési csapataik szintén van, hogy közreműködnek egy-egy cloud service-nek
a fejlesztésében, vagy nem tudom, tehát konkrét visszajelzéseket adnak a product management számára. Tehát ilyen korai tesztelés, korai hozzáférés dolgokról is beszéltünk? Így van. Na, visszatérve, tehát pénzügyi szektorban is van, ott még egyelőre szerintem hiányzik az igazi breakthrough, ahogy szoktunk fogalmazni, de van már. A legtöbb referencia, ugye Közel-Kelet, most ha itt a régió, kicsit kitágítjuk a régió fogalmát, Franciaország és Németország egyébként, hogyha most így nagyon ki kellene ragadnom országokat. Nem is biztos, hogy iparágakat említenék, mert ugyanúgy van a gyártásban felhasználás, ugyanúgy van az ICT-ben, vagy normál kommunikációs cégek tekintetében referenciánk. Nem tudnék most olyat mondani, ami most kifejezetten most csak egyfajta iparágra lenne jellemző. Mindegyik iparágból van. Úgy országok tekintetében talán inkább ezt a kettőt, Franciaországot és Németországot tudnám kiemelni. Nagyszerű. Ugye mondtad, hogy open source komponensekből építkeztek. Azt elmondhatjuk, hogy mik ezek az open source komponensek? Hát magát a Huawei Cloudra, így van, a Cloud Stack. Hát igazából OpenStack alapú, maga a Huawei Cloud Stack. Ez önmagában egyfajta hogy mondjam, visszaigazolás erre vonatkozóan, meg hát ugye magában a szervizekben is jelennek meg a open source elemek, tehát jóval nagyobb a nyitottság. Most igazából bele kellene mennünk itt az egyes szervizekbe és megnézni, hogy ott speciálisan mik. Virtualizáció tekintetében KVM-eztek? Igen. KVM alapokon működünk. De maga a Linux disztribúció, amin fut ez az egész, azt gondolom egy ilyen Huawei által létrehozott, hardenelt és maintainelt, vagy karbantartott. Hát igen, ott már egyedire szabott, egyedi fejlesztésű modulokkal kiegészített termékről beszélünk, és igazából ez a modularitás igaz az egész, a teljes megoldás, tehát ez egy teljes HCS-re nézve is, és nem csak most a hardware elemekről beszélek, amit nem is említettem, hogy maga a szolgáltatás elemek is ilyenek. Tehát pont ezért tud méretgazdaságos lenni. Tehát nem egy darab cikkszám van a Huawei Cloud Stackre, hanem a Huawei Cloud Stackben gyakorlatilag te magad válogatod össze, hogy mely szolgáltatásokat szeretnéd megvásárolni. És akkor csak annyiért fizetsz, amit használsz? Így van. Tehát ha valakinek nem kell platform szolgáltatás, megelégszik az infrastruktúra komponensekkel, akkor csak az infrastruktúra komponenseket tesszük bele az ajánlatba és az árazásba. Ha valaki mondjuk csak a Postgre platform szolgáltatást szeretné az adatbázis oldalon, akkor csak az fog belekerülni. Na most van egy fogós kérdésem, remélem, hogy fogsz tudni erre válaszolni, akkor majd erre visszatérünk. Ugye a felhőszolgáltatóknál a árazás ez mindig egy ilyen kritikus pont, és ugye mondtad azt, hogy a HCS esetében ugye teljesen dark side-os működésről is beszélhetünk, amikor azt mondod, hogy offline. Na ott hogy méritek a fogyasztást, vagy mértek-e fogyasztást, vagy mi alapján árasztok? Ennél a fajta koncept, tehát hogy ennél a terméknél, hogyha dark side-os, az igazából nem kell, tehát itt is van egyfajta nyitottság. Tehát lehet ezt havidíjas, lehet ezt negyedéves, lehet ezt éves alapon fizetni, subscription alapon, de lehet capex-esen is. Ugyanúgy. Tehát megveszed és örökre a tiéd? Így van. Tehát ez egy olyan felhőszolgáltatás, amit megveszel és örökre a tiéd? Így van. Viszont nem kapod, tehát ameddig a supportot fizeted, addig van frissítés, új szoftververzióknak az elérhetősége. Ha te ezt abba hagyod, ugye nyilván az addig elérhető legfrissebb verziókkal, de tovább használható. És hogyha aztán egy pár évre rá úgy döntesz, hogy újra
kötsz rá támogatást, akkor simán vissza lehet billenteni? Vagy ez nem Ez tudod? egy jó kérdés. Jó kérdés. Aha. Ezzel most tényleg megfogtál. Aha. Nem ez volt a cél, hogy megfogjalak. De ez nagyon érdekes, főleg úgy, hogy a legtöbb nagy gyártó az egyértelműen a havi előfizetés felé megy, és mindenki azt mondja, hogy az OPEX az Isten, és mindenki az OPEX felé, az OPEX modell felé megy, akkor itt van egy Huawei, aki azt mondja, hogy ezt meg lehet venni CAPEX-be is, és ez az örökre a tiéd, hogyha igen, ez nekem is nagy újdonság volt egyébként. Tehát ez egy cloud szemléletből nézve egy kicsit olyan életidegen is talán így első hallásra, már pedig ez a szituáció. Tehát ez tényleg CAPEX-es formában be lehet szerezni. Ha OPEX-es formában gondolkozol, ott mik a mért paraméterek? Mi az, ami számít árazásban? Hát eltérő metrikák vannak. Ugye ott ugyanúgy működik maga a szolgáltatásoknak a mérése, mint bármely más cloud szolgáltatónál. Tehát virtuális mondod, gépeknél. Ugye terhelést is néztek, IO-t is néztek, adatforgalmat is néztek. Igen. És ezeket árazzátok? Tehát ugye a legtöbb nagy felhőszolgáltatónál az van, mondjuk befelé az adat ingyen van, kifelé pénzbe kerül. Ez nálatok hogy van? Igen, a publikus cloudnál így van. A HCS-nél, ugye mivel ez egy saját megoldás, ott értelemszerűen a kifelé menő adatnak a mérése nincs létjogosultság. Világos. Az nincs, nem történik. Ilyen, ez nincs, ez a rész. Jó. Az egyéb más szolgáltatások, virtuális gép, konténerek, adatbáziskezelők hasonló metrikák mentén működnek, mint mondjuk bármely más cloud szolgáltatónál. Van, ami csak mondjuk storage oldali, hogy mondjam, tárkapacitásban manifestálódik, nem tudom, most nem jutott erre, ez jobb szó az eszembe. Van, ami a VM-eknél csak a processzor, memória méretet nézzük. Lehet ezek a szokásos dolgok, szerintem itt most nem kell szerintem belemenni a részletekbe. Nagyszerű. Jó, beszéltünk arról, hogy AI témát is fogunk azért érinteni. Ugye nekem a másik sapkám a cloud mellett az AI, úgyhogy nem tudok olyan podcastot csinálni, amiben nem beszélnénk AI-ról. Ráadásul a Huawei kapcsán, meg ugye általában a Kína kapcsán elég sokat olvastam arról, a Kai-Fu Lee-nek a könyvét, ha bárki olvasta, akkor ott ugye 2 jó könyv is van, amiben elég sokat beszél arról, hogy Kínában magának az AI-nak, mint technológiának milyen fókusza van, hogy köszönhetően annak, hogy ott azért 1,3 milliárd ember él, hogy ott mennyit költenek technológiára, mennyit fordítanak arra, hogy modernizálják a városokat. Nagyon sok tapasztalat van kialakulóban, és ugye a Huawei, mint az első számú kínai technológiai vállalat, aki ha jól tudom, akkor Kínában azért egy jelentős beszállítónak számít. Nyilván elég sok innovatív és kutatásbeli aktivitást is végez. Mi az, ami ebből itthon is elérhető? Mi az, amit itt meg tudnál említeni? AI tekintetében, ugye? Így van. AI tekintetében. De ha van más is innovatív, ami azt gondolod, hogy említésre méltó, akkor beszéljünk arról is, de kezdjük az AI-jal, ha kérhetem. AI. Hát igazából, ha az AI-t nézzük, akkor szerintem a legerősebb szolgáltatás az úgynevezett Model Arts, amivel gyakorlatilag egy teljes keretrendszert kapunk az AI modelleknek a készítésére. Ugye ezt mind ugye részfolyamatokra bontva, az egyes lépéseket ki lehet szervezni megfelelő jogosultságok mentén, akár belső felhasználóknak, akár külső beszállítóknak. De a lényeg az, hogy a Huawei abban látja a jövőt, úgymond, hogy az AI jellegű modellfejlesztésekre vonatkozó igények a világban elég erőteljesen nőni fognak. Na most ezt a fajta igényt nem feltétlenül fogja tudni lekövetni maga a szakértői képzés. Tehát a megfelelő AI developerek mennyisége, az AI engineereknek a darabszáma, az nem feltétlenül fog tudni lépést tartani azzal a fajta igénnyel, ami mondjuk valójában bekövetkezhet a jövőre vonatkozóan is.
emiatt fejlesztette ki gyakorlatilag egy ilyen low-code megközelítésű programozási nyelvét az AI vonatkozásában. Tehát ezt a Mindspore, azt hiszem Mindspore-nak hívják, házon belül, és gyakorlatilag hát végülis leegyszerűsítve egy low-code környezet AI modellek programozására. Aha. Ez gépi tanulás, nagynyelvi modell, gépi látás, vagy ennek valamilyen kombinációja? Én szerintem ennek a kombinációja. Aha. Nem vagyok a területnek a szakértője, de én szerintem a kombinációja. De ezt meg tudjuk nézni részleteiben nagyon később izgalmas. is. Nagyon izgalmas. Jó, mondtad, vagy hát mintha utalást tettél volna rá, hogy egyéb izgalmas egzotikumok is vannak, amiket említenél, vagy ezt félreértettem? Érdekességként említeném meg, hogy a Huawei-nek létezik a cloudjában előre trénált modelljei. Aha. Industry, vagy iparág specifikus alapon. Aha. De ezek ugye mind elsősorban kínai adatokon alapszanak. Ezeket nevezzük Pangu Modelsnek. Aha. A Pangu Models az egyrészt politikai, másrészt pedig, hogy mondjam, AI szuverenitás okokból fakadóan nem elérhető. De itt igazából, amit ezzel mondani szeretnék, hogy nem csak beszél róla a Huawei, nem csak azt mondja, hogy igen, ezt itt meg lehet csinálni, hanem ezeket már megcsinálta. Uh-huh. Ezek léteznek. Uh-huh. Ott vannak, és a kínai piacon elérhetőek. Az európai piacon nem, de maga a keretrendszer, a Model Arts, az létezik. Ezek is lelettek fejlesztve. Így van. Aha. Tehát az rendelkezésre áll. Uh-huh. Tehát van házon belül is referenciánk, de van ugye nyilván rengeteg ügyféloldali referencia, és ezzel igazából csak ezt szerettem volna mondani, hogy ez nem olyan, mint általában néhány gyártónál ez a... Beszélünk róla, de nem csináljuk. Most nem mondom ki, hogy milyen szóval szokták ezt illetni, de igazából csak ezt szerettem volna megvilágítani. Jó? Erre hallottam egy jó kifejezést, a slideware, vagy slide-on létezik, de... Én másra gondoltál, de szerintem az most már a hallgatóknak megvan. Azt mondd meg nekem, hogy ha most valakit hallgatott minket, és kedvet kapott, hogy hát ő szeretné kicsit összekoszolni a kezét a Huawei felhővel, szeretné ezt kipróbálni, vagy esetleg arra lenne szükség, hogy valaki segítsen neki ebbe gondolkozni, akkor hogyan, mi a legjobb módja, hogy elinduljon? Most nyilván, hogyha valami komplexebb gondolkodás van, akkor mi szívesen vesszük az ilyen megkereséseket, és nagyon szívesen segítünk ebbe gondolkozni és beszélgetni róla. Ugye ez a 200 körüli, ugye azt mondtad, 200 ilyen cloud képesség, ami a Huawei felhőből elérhető, ez biztos, hogy egy olyan csokor, amiből azért sok érdekes dolgot lehet építeni, és nyilván ebből valami keveset ismer a világ, legalábbis a magyar piachoz biztosan. De ha csak valami nagyon egyszerű, ilyen első kézből való élményt szeretne szerezni, akkor mi a leggyorsabb és egyszerűbb módja annak, hogy valaki ezt kipróbálja? Hát nagyon egyértelmű, tehát huaweicloud.com, ott ha valaki saját, hogy mondjam, pénztárcája alapján szeretné kipróbálni, természetesen, viszont ennél szerintem jobb megoldás, hogyha titeket keresnek fel. Én elsősorban arra buzdítanám a hallgatókat, hogy téged keressenek, vagy gyakorlatilag az 5-9-et, és veletek együttműködve mi tudunk biztosítani úgynevezett ingyenes proof of concept környezeteket. Ez mennyi idő? 60 nap, 90 nap? Ez általában 3 hónap, 90 nap. Aha. Ez egy ilyen 90 napos időtartam, általában $500 kerettel adjuk, és ezen belül gyakorlatilag bármely mi fér bele $500 egyébként? Mi a tapasztalat? Hát... Ez $1 millió kérdés. Hát elég sok minden szerintem. Infrastruktúra alapon azért elég sok minden. Most ha már adatbázis kezelőkről beszélünk, meg Model Artsról, akkor azért már ott szűkösebbek a lehetőségek. Tudjuk extendálni. Tehát attól függően, hogyha a projekt
esetleg ígéretesebb, vagy komolyabb az érdeklődés, akkor természetesen arra is van lehetőség, hogy... És azért azt is mondjuk el, hogy diszkontolásban is jók vagytok, igaz? Tehát, hogyha arról van szó, akkor azért oda tudjátok magatokat tenni, és elég barátságos árakat tudtak a nap végén kihozni. De ez hogy néz ki, hogy ilyenkor valamilyen keret van, és azt mondjátok, hogy akkor 1 évig, vagy nem tudom hány évig tartjátok ezt az árszintet, vagy mi itt a stratégia? Hát alapvetően listárakból tudunk saját hatáskörben, ugye lokális magyarországi döntéshozatali szinten adni diszkontot, ennek is megvan a mennyisége, most itt nem szeretnék számokkal dobálozni, mert de tudunk adni, és hogyha ennél nagyobbra van szükség, akkor a régióhoz kell fordulnunk kérésért, de általában ez... Ilyenre még nem volt példa, hogy a régióhoz kellett volna fordulni? De volt. De volt. Eddig én nem tudok olyan esetről, ahol mondjuk abszolút nem lett volna a válasz házon belül. Most diszkontolási szint, igazából ez egy elég szubjektív témakör. Itt minden attól függ, hogy mekkora a méret, mi az igény, ki az ügyfél, mi a jövőkép. Azért nagyon sok aspektusa van, úgyhogy ezért nem szeretnék itt ilyen ökölszabályokkal, vagy ilyen küszöbb számokkal dobálózni. Jó, ezt inkább akkor szerintem beszéljük. Case by case, ugye? Case by case, igen. Azon gondolkoztam még így zárásul, hogy ha beszélhetsz róla, és az se baj, ha azt mondod, hogy nem, de látszik-e már, hogy mi a jövő nálatok? Tehát, hogy mik azok a hot topicok, vagy azok a területek, amik felé szerinted tart a Huawei, amik várhatóak? Tehát, ha valaki a Huawei platformba fektet, akkor milyen olyan újdonságok, olyan jövőkép vár rá, hogyha ebben a platformban lel otthonra, ha mondhatom így? Hát eltérő területeken eltérő víziói vannak a Huawei-nek, és egyébként tényleg vannak víziói, és hát ezekben egy bizonyos szintig mi is belelátunk. Nem a teljes képbe, de egy viszonylagos, 1-2-3 éves előrevetített roadmap, vagy elképzelés az adott területekre vonatkozóan azért nálunk is rendelkezésre áll. Ezek inkább ilyen generikus irányelvek. Most, ha a cloudot nézzük, ott mi alapvetően azt mondjuk, hogy ez az AI vezérelt automatizáció és adatfeldolgozás. Igen. És az adatközpontú AI megoldásoknak a továbbfejlődése és gyorsuló tendenciája. Most nyilván ilyen nagy buzzword-öket mondtam. A konkrét termékfejlesztést még én sem látom, ahhoz nem vagyok elég ideje itt szerintem, de itt talán a fő üzenet az, hogy tényleg vannak víziói a Huawei-nek. Minden szakterületére, vagy hogy mondjam, business unitájára vonatkozóan, legyen ez a digital power, legyen ez a carrier network, legyen ez a consumer business, ott talán kevésbé. Mindenhol megvannak az irányok. Szerintem erről érdemesebb így direktben beszélgetni, ha az ügyfelekkel vagyunk. Vagy abból lehet, hogy csinálhatunk egy következő alkalmat. Állok elébe. Miki, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, de hogy időt töltöttél ma velem. Nagyon köszönöm a hallgatóknak és a nézőknek is, akik itt kitartottak velünk a végéig, meghallgattak minket. Ha bárkinek bármi kérdése, vagy bármilyen igénye merülne föl így az elhallottak, vagy az elhangzottak kapcsán, akkor keressetek minket bátran. Ugye Mikivel mi szoros kapcsolatban vagyunk, sokat beszélgetünk Huawei-es ügyekben, úgyhogy állunk elébe mindenféle kérdésnek és kihívásnak. Köszönjük szépen. Így van, tegyetek minket próbára. Köszi mindent. És köszönöm szépen a lehetőséget. Sziasztok! Sziasztok!